chips, nagyon szeretem. Hát, ha még pulyka mellett panírozok vele, akkor még jobb. Az igazság az, hogy amikor először sütettem, és azóta is, nem hittem el, hogy mennyire, de mennyire puha lesz benne a hús. Azt nem tudom, hogy miért, de ez így van. Sós a chips, tehát nem sózom a húst. Liszt, tojás, chips, kicsit rá is nyomom. Közepesen meleg olajba teszem bele. Megfordítom a húsokat, gyönyörűen, de szépen megpirult a chips. Elkészült, körülbelül 3 perc volt összesen. Kiveszem, és elkészítem a zöldségszalmát. Először erre a zöldségre ráöntöm a tejet. Ügyelek rá, hogy mindenhol érje. Egy szűrővel leszűröm. Összekeverem, megszórom a liszttel. Ezzel is bekeverem, és le is rázom róla a lisztet. Így. Elég meleg az olaj, mehet bele a zöldség. Kevergettem, hogy lehetőleg ne ragadjon össze. És ugyanúgy most, mint a hagymánál, meg fog barnulni. Elkészült a zöldségszalma, egész egyszerűen a forró olajat leszűröm. Így. Átteszem ide, leitatom, és már csak meg kell tálalnom. Kész a chips, és egy kis bazsalikomlevél. Egy kevés friss joghurttal tökéletes vacsora.